Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videóban egy oktató jelleggel szeretném nektek megmutatni, hogy hogy lehet gyorsan, egyszerűen eltávolítani a nyúlnak a bundáját, és hogy lehet szétszedni a legpraktikusabban, az én meglátásom szerint, a nyuszkót, hogy rögtön akár a tálba is kerülhet. Nézzétek a videót, igyekszem ezt nem sietve, nyugodtan mutatni, hogy minden részletre oda tudjatok ti is figyelni. Nos, megvan a végtermék, ugye a munka gyümölcse, a végeredmény, nézzétek mekkora combok. Csak mutatom. Gyönyörűek, egyik szebb, mint a másik. Színhús az egész. Gerinc, karaj, hát, na, rántott húsnak való, mondhatom nyugodtan, és természetesen a bográcsosnak való. Oldalas. Első combok, igaz, az már le van foglalva, de a 6 darab hátsó comb az még játszik. Itt látjátok, elő is van készítve a nyuszi. Maga a vágásnak a részletét azt nem mutatom. Ugye nem egy idős nyúlról beszélünk, de nem is fiatal. Lassan már 2 éves nyuszkóról beszélünk, több mint másfél éves volt. Hát megmutatom nektek, hogy a legegyszerűbb megnyúzni, tehát eltávolítani a bundáját, hiszen nagyon fontos, hogy ezt jól és szakszerűen tegyük. Mire van szükség? Először is szükségünk van egy nagyon éles késre, amit a nyúzáshoz fogunk használni, illetve egy olyan késre is, amivel csak a csontos részt fogjuk majd eltávolítani, illetve tiszta vízre és öblíteni való vízre is. Ebbe az edénybe szoktam öblíteni, hogyha valami. Hogy kezdem először is tehát maga a bőr eltávolítást? Mivel én a bundáját nem hasznosítom, és mint látjátok, ez most nem is lehetne hasznosítani, hiszen hullik a szőre, tehát elég sok problémánk lesz a rátapadó szőrrel, ezért én legegyszerűbben mindig itt a lábánál körbevágom, aztán itt megfogom a bőrt, meghúzom magam fele, és itt vágok egy ilyen csíkot. Ezt a csíkot akár lehúzom egész ideig a comb aljáig. Mikor ez megvan, szépen körbe vágtam, érzem, hogy már sehol nem kapaszkodik, és egyszerűen itt megnyitom. Másik résznél ugyanúgy, gyengéden körbevágom, ugyanúgy egy csíkot így levágok, tehát még egyszer említeném, hogy itt a bundát nem hasznosítjuk, a bunda megy ki. Itt is megvágjuk. Érezzük, hogy nem kapaszkodik sehol a szőr, sehol a bőr, és egyszerűen lehúzzuk. Következő lépés, én legalábbis így szoktam, itt a hasánál alányulok, egy egyszerű mozdulattal átvágtam. Itt a farok résznél szintén alányulok, és nézzétek, egy mozdulattal lerántom a bőrt. Most jönnek azok a részek, amikor kést kell cserélni. Nézzétek, meddig húztam le a bőrt. Egész lehúztam az első lábáig. Tehát ahol van a hajlat. Itt megvágtam. Azzal a késsel, ami ugye nyugodtan használható erre is, tehát nem a nyúzókéssel. Nem a legjobb helyen törtem meg, de nem baj. Le is jött. És a következő lépés itt a nyakánál kell még körbevágnom. És tessék, lejött a feje. Itt már rögtön öblíthetem a kezemet, illetve a kést. És maradt még egy rész, ez a faroknál. Itt egy kicsit megmetszem. Itt ez a végbele, erre figyeljetek oda, ez egész kinyúlik idáig. És itt lecsapom. Na most, ha ez megvan, pici szőrtapadás van, ezt rögtön azonnal eltávolítom. Tehát még így frissen. Aztán újra kést cserélek. Veszem az éles kést,
És látjátok, itt két ujjam közé fogom, és itt teszek egy ilyen bemetszést, mint az anyukáknál, amikor kiveszik a babát. Két ujjamat ide benyomtam ebbe a mélyedésbe, és szépen a hasfalat végigvágom, gyengét, de mégis határozott mozdulattal. Tessék, megvan a hasfal, szét van vágva. Mint látjátok, ez egy nőstény volt, hiszen könnyen látható, hogy itt van az ő méhe. Pontosabban, hát nyúltartója. Bár nem adtam neki nagyon veszélyes kaját, mégis nézzétek, milyen szépen felszedte a zsírt. A veséket nagyon szeretem. Először azt kapom ki belőle. Következő lépés. Itt pont van egy ilyen csontrész. Nem az éles késsel, még jó, hogy eszembe jutott, hanem ezzel a másik késsel itt bemetszem, és megtűröm. Láttátok, hogy csinálom így két oldalra fele? Hát nagyon-nagyon komoly nyúlnak kell lenni ahhoz, illetve te nagyon le kell, hogy legyél gyengülve, hogy ezt ne tud megcsinálni. Következő lépésként ugye kiszedjük először a nyúltartót. Ez mondjuk mehet majd a kutyusnak is későbbiekben. Illetve ezt a kis csüllöngő részt levágom. És most pedig kijöhet a teljes belsőség. Nagyon fontos, hogy itt kell megfogni a gyomránál, és itt kell egy vágást ejteni, és kijött az egész. Elég szépen be volt zsírosodva, még egyszer mondom, ahhoz képest, hogy nem kap olyan kaját. Na most ez a zsír, ez nyulászonként változó, valaki szereti, valaki nem. Én nem szeretem. Éppen ezért kiszedem, és most jön egy nagyon fontos rész a májnál, még itt van benne, megfogom ezt a felső részét, és szépen, látjátok, milyen szépen leszedtem. Na ez az epe. Ha ezt kipukkasztod és ráfolyik a nyúlhúsra, akkor ne lepődj meg, ha hívsz valakit magadnál vendégségbe, és megkínálod majd a nyúlból, amit nem áztattál rendesen, hogy nem fog neki ízleni. Következő lépés, kiveszem ugye a szívet, tüdőt. Mivel ezt fel szoktuk használni, csak a szívet előtte megvágom, hogy kijöjjön a vér, és ezt külön ebbe az edénybe először átmosom. Ezt a májjal együtt leszoktuk sütni a belsőségeket, mikor 3-4 nyúlnak összegyűlik, ilyen nyúlbelsőséges lecsót csinálunk belőle. És aztán a következő lépés, hogy itt már a jókéssel ezt a részt egyszerűen végigvágom. Ezt a bordát. Kicsit véresnek tűnik, de mindjárt itt öblítünk. Jó, kicseréljük a vizet. Hozunk egy kis frisset. És még mindig egy picit rálocsolunk, hogy ez a vért mossuk le róla. És most jön a szétszedésnek a legegyszerűbb része, még a kést előtte gyorsan megmosom, illetve még ezt a kis zsíradékot innen kikapom. Jó. Tehát még ezt is innen lemegy. Rendben, és nézzétek, milyen praktikus és milyen egyszerű így csüngetve szétszedni. Itt az első comb, egyszerűen itt megvágtam, első comb egyik, első comb másik. Következő lépés, a nyaka, mivel nagyon véres, jót tesz ez a kis edény. Itt
addig mosom, ameddig van kedvem, vagy amíg úgy nem látom, hogy elfogadható lett a nyakrésze is. És itt már megint csak a másik késsel ezt a nyakrészt is leszedem. Ilyenkor nagyon könnyen csúszik a hús, hiszen még teljesen meleg. Tehát figyeljetek oda, hogy nehogy a kezeteket vágjátok el. És itt még mindig érdemes ezt a vért, hiszen ide folyt a vére a nyúlnak, előzetesben letisztítani róla. Mert őszintén a nyúlvér az nem a legfinomabb, tehát ahol rajta maradott kesernyés is lesz a hús. Következő lépés, ezeket a kis csüllöngőket le lehet szedni. Na most itt van, aki meghagyja, tehát itt meg lehet, eddig lehet csak elvágni magát ezt a lebenyhúst. Én leszoktam szedni teljesen, kivéve, hogyha van valamilyen tervem, hogy mondjuk töltött, akármit szeretnék csinálni, töltött gerincet mondjuk, akkor ezt meg le lehet úgy szedni, hogy csak így szedem le, és ezt meghagyom, de most jelenleg leszedem ezt a teljes lebbencset. Egyszer. Kétszer. Jó, és lehet olyat is csinálni, hogy itt megvágni és így levágni, vagy egy az egybe levesszük két részbe ezt a részt. Én most ezt alkalmazom. Tehát látjátok, itt benyestem. Itt egy pici kis vágás. Erről az oldalról is egy kis vágás. És már le is jött. És itt a következő rész. Megint csak egy kicsit fésrégen megyünk a borda mentén. Megtűrjük. És lejött a másik borda rész. Ez a húsosabb része, ez a kevésbé húsos. Na most maradt egy gerincünk. Itt látjátok, van ez a hártya. Én itt a kést, mivel saját részre fogyasztom, ezt most én fogom megenni, ezt a húsukát, de máskor is, hogyha van kérés, leszoktam szedni a hártyát, ha úgy kéri a vásárló. Én ezt a hártyát levágom, mert ez bár rásül, de ilyen rágós hús lesz. Én ezt ki szoktam dobni. Itt szintén alányulok, vagy itt megvágom, ha nem tudok alányulni. Majd jön a komment, hogy megint szegény nyulak előtt vágtam le a testvérjüket. Ez egy rossz karma. Hát, bocsi. Mindenkitől én itt szoktam vágni, még egy nyulamat se kellett pszichiáterhez vinni emiatt. Tehát ezt a részt, ezt a hártyás részt, ezt mindenképpen érdemes eltávolítani. Nézzétek, milyen szép húsrész maradt meg. Itt ezt megint csak körbevágom. Körbevágás után nagyon vigyázni kell, mert olyan könnyen kicsúszik a kezedből ilyenkor már. Siklik az egész hús. Megtűrtem. És látjátok, kijött egybe. Nézzétek, mekkora egy gerince van. Most újra jöhet az éleskés. Nézzétek. Itt egyszer, itt egyszer. Ezt a kis farokrész középről kivettem, valaki szereti, valaki nem. Én mondjuk nem vagyok oda érte, de feleségem szereti elcupogtatni. És itt még mindig lehet kétféleképpen tovább menni. Ki lehet venni rögtön innen ezt a keresztcsontot, amit én most jelen esetben nem teszek meg. Viszont amit a keresztcsont mellett lecsüng, azt leszedem róla. Ezt a kis vékony részt.
És aztán pedig csak itt megvágom, megtűrtem, és megvan a comb. Egyszer, megvágom, megtűrtem kétszer. Látjátok, azonnal vízbe teszem, azonnal vízbe áztatom, mert egyrészt nyár van, másrészt, bár most aránylag még a legyek nem ébredtek fel, de bármikor egy pillanat műve az egész, hogy jöjjön egy hirtelen nagy döglégy, és beköpi az egészet. A harmadik nagyon fontos dolog, hogy hideg vízbe téve segít a hideg víz minél hamarabb kiáztatni a húst. Ez meg a fatövébe jó lesz locsolásra, hogy minél hamarabb lemenjen a húsnak a hőmérséklete, és minél hamarabb bekerüljön a hűtőbe. Most általában 3 léből szoktam kiáztatni. Ez az első lé, ezt le is öntöm róla, vagy legalábbis próbálom úgy, hogy hát nem biztos, hogy sikerül, mert elég széles a fazék, de lehet, hogyha kiveszek egy pár húsút belőle, akkor könnyebb lesz, vagy az ilyen könnyen kieső dolgokat. Igen, a belsőség, ami pillanatkat alatt kiszalad a vízzel, erre érdemes figyelni. És most már szerintem, most már le fogom tudni önteni róla azt a vizet. Persze lehetett volna fedőt is hozni, de hát most az időbe menni. Ugye olyan ruha van rajtam, ami direkt az ilyen vágásokhoz szoktam felvenni. Ami nem baj, ha meglátszik egy-két vérfolt, ami nem olyan könnyen tisztítható. Egy picike maradt az alján, de nem probléma. Felöntjük újra egy kis tiszta vízzel. És úgy igazából meg is vagyunk egy nyuszival. Na most ez nem tudom hány perc, még ezeket a zsírrészeket le lehet róla majd szedni természetesen. Nem tudom hány perc alatt lettünk meg, de mivel nem siettem, de ezt nyugodtan elfelezhetitek, és annyira szoktam egy ilyen nyuszit levágni és szétdarabolni, amennyi a videónak a hossza lesz. Hogyha nem kell szétdarabolni, volt olyan nap, hogy 45 nyulat vágtam le megrendelésre, reggel 6-kor kezdtem a munkához, és 11-re megvoltam, úgyhogy közben tartottam egy szünetet is. Akkor ki lehet számolni, hogy hány perc volt egy nyúl nyúzása, és én úgy gondolom, hogy ez a pannonnál az, aminél teljesíthető, ez is egy pannonfehér nyúl volt, hiszen, mint láttátok, nagyon könnyen jön le a szőre, nagyon könnyen nyúzható, hát még a bakoknál se tapasztaltam írtó nehézséget, tehát mindenképpen javaslom, hogyha hús a cél, és sok húst vágtok, tehát sok nyulat vágtok egy évben, akkor a pannon vagy hasonló, de inkább a pannon, mert annál tapasztaltam ezt a fajta könnyű nyúzhatóságot, legyen előtérbe. Köszönöm, hogyha néztétek, beregszászi nyúltenyésztő voltam, remélem segítettem azzal a kezdőknek, hogy hogy kell egy nyulat egyszerűen megnyúzni, ha nem figyelünk a szőrzetre. Ha figyelünk a szőrzetre, egy picivel más a nyúzási folyamat, hosszadalmasabb, legalább 3-szor annyi időbe telik, mint most, és természetesen akkor ki kell választani azt az időpontot is, amikor nem vedlik a nyúl. Iratkozzatok fel a csatornámra, és legyen szép a napotok, és tetszikeljetek, és kommenteljetek, hogy ti eddig így csináltátok, vagy másképp nyúztátok a nyulat, illetve hogyha van praktikusabb ötletetek, mint amit most láttatok, akkor kérem osszátok meg velem és velünk, hiszen én is szívesen tanulok másoktól. Sziasztok!